helyemen legyen virág, csöpnyi testamentumocska. Egy tanteremben üldögél, befúj a szél az ablakban, belül már szárnyal pont a élet. Kapok egy őszi hajnalon. Hittem, hogy lesz olyan alkalom, amikor szívemre gyűlne minden, azt gondoltam, hogy itt lakok. S lám, mégis el kell mennem innen. Pedig szerettem ide járni. Mikor őszinte csillagos az ég volt elindulni, várni, hogy jönne már a villamos. Az ember persze hajlamos mérgelődni, még vannak hincsen. Jaj, minden olyan kajló most. Silányrémként nyeked a nincsen. Szerettem szabad lenni, léha, lábat dolgázni könnyű kedvel, óra helyett sakkozni néha, hiába gyarló az ember. Szerettem kicsit késni reggel, ha nem matekkölt, mert a halsig a kések bőszakár tenger. Épp hogy csak azt nem mondja marskép. Szerettem a tanári önkét, mert nem volt öngúj nélkül. A menzát is csütörtökönként, meg pénteken, ha volt sütő. Vendőmet már a volt sütő. És a szél babrára szívemben. Szívem sok linglom nélküli, szétosztom íme mindenem. De jaj, vagyunkból fogy az olcsó portéka, és sokat beszélek. Kicsinyike hagyatékról volt szó, s rám egyre duzzadno az ének. Bűn volna már az szörnyű vétek, ha még hosszabbra nyúlana. Ki nem tud semmit még övének, azokhoz szól le ballonak. Az elköszönés balladája. Belületek, hogy mit se látok többé, okosok, ostobák, Portás bácsi, magyar tanárom. És ti sok sínődő kis diák. Nevessen ilyen mostohába sorsotok, mint volt nekem. Szívembe kardok kényavág, és hiányom majd a lelkemen. Rossz akaróim, jó barátok, tenyértek angyal és vihák, szép, szőke, barna, csúnya lányok. Sok partnerek, konyhás mamák, tavaszi leves, tészta már, rongyteste minden, elmegyem, ködös sorsunknak vége hát. Hiányom majd a lelkemen. Töri, matek, rajz, nyelvtanárok, kerámia, köcsöktudák, könyvtárosok és csillagászok, vegyétek szívem búcsúját. Nem vágok hozzá búspofát, ha könnyebb sorral elkenem. De mit tagadjam sok pupát? Hiányol majd a lelkemen. Ajánlás. Hát nem is folytatok tovább, buzontos orrú hercegem, de nem rakok már iskolát, hiányol majd a lelkemen. Kedves ballagók, tisztelt szülők, vendégeink! Ismét tavasz van. Életetek tavaszájátok ti és búcsúzó diákjaink, titeket köszönt ma iskolánk ünneplő tanári kara és ifjúsága is. Ezen a legszebb, legmaradandóbb élményt adó májusi napon, a ballagáson, tisztelettel köszöntöm a kedves szülőket, vendégeinket, az iskola tanárait, dolgozóit, tanulóit, akik a búcsúzó évfolyam diákjainak meghívására megjelentek, hogy velük együtt ünnepelve búcsúztassák az életbe indulókat. Kedves ballagok! Ma tiétek az ünnep, a szó, a mosoly, a virág. Titeket köszönt ma iskolánk ünneplő tanári kara és ifjúsága is. A felnőtté válás mindig ünnep volt, amióta az ember társadalomba szerveződött. Az ünnepség kortól, társadalmi rendszertől függően változott. Nem változott az, ami az ifjúságot jellemzi, a világ megismerésének vágya, a tudásvágy, a szabadságvágy, az igazság iránti lelkesedés. Ez a ballagás ünnep jelkép, nem jelent éles határvonalat, eddig gyerek voltam, mától felnőtt leszek. Fokozatosan gondolataitok, érzéseire, tetteitek komolyodásával régen elindultatok a felnőtté válás után. Remélem, további életetek mindennapi küzdelmei sem fogják elfeledtetni veletek, gyermekkori vágyaitokat, őszinte hiteteket, lelkesedéseteket. Ne feledjétek el eszünkbéli szavait, először minden felnőtt gyermek volt, csak kevesen emlékeznek rá. Naponta több százszor lépünk át küszöböket, ajtókon be és kimenve. Néha azonban megállunk egy-egy ajtó előtt, kezünk a kilincsen, és csak nagy nehezen sikerül belépni. Soha nem a megnyílt ajtó az ijesztő, akármit tárgyal is föl, hanem a még zárt, amelyről még nem tudjuk, hogy mi van mögötte, és amely mögé saját félelmünk állít rémeket. Nem a kimondandó szó az ijesztő, hanem a még ismeretlen, százféle lehetséges válasz. Mi felnőttek tudjuk, hogy a felnőtté válás is egy olyan ajtó,
amelyen minél előbb beszerettünk volna lépni, bár nem láthattuk, hogy mit tartogat számunkra. Nektek, akik most léptek be ezen az ajtón, figyelmetekre ajánlom Seneca szavait, melyel tanító célzatú leveleit fejezte be. Élj egészségben! Ezen szavak gazdag jelentéseiből szeretnék néhányat fölidézni. Élj egészségben azt jelenti, a legegyszerűbb formában, hogy működj szabályosan. Amikor testmunka rávonatkozó szabályok szerint működik, azaz egészséges, akkor tudomást sem veszünk róla, de ha a működése szabálytalan, azt keservesen megszenvedjük, és ez betegségnek hívjuk. Élj egészségben azt is jelenti, hogy légy teljes, légy egész. Ne elégedj meg felében harmadában elvégzett munkával, félig megszerzett tudással. Vállalj akár kevesebbet munkában vagy tanulásban, de végezd el, tanuld meg egészen, amit elvállaltál, és menj végig az úton, amire rájöttél. Bolyai János szavaival élve, semmit se szeressetek elég csinálni, vagyis a többi előtt megelégedni. Kedves ballagó diákok, még néhány perc, és véget ér a búcsúzás évének legszebb, legünnepélyesebb része, a ballagás. Eljött tehát az a pillanat, amikor el kell, hogy hagyjátok iskolátokat, éppen úgy, mint ahogy elhagytátok az óvodát, vagy hogy el fogjátok hagyni egyszer a természetrendező, a szülői házat is. Fájdalmas az elvállás, mert az eltöltött 4, illetve 5 év, hiszen idén végez az első nyelvjelégkészítő osztályunk is, emléke örökké vedésődött nem csak az emlékezetetekben, hanem a szívetekben és a lelketekben is. Az iskola minden feltételt biztosított a tanuláshoz, az itt eltöltött éveitek alatt azon fáradoztunk, hogy megtanítsunk benneteket a lehetőségekkel élni, hiszen osztályfőnökeiteknek, tanáraitoknak is fontos, hogy boldog, elégedett emberekké váljatok. Tudással, emberséggel kellőképpen felvértezni benneteket. Most már rajtatok múlik, hogyan hasznosítjátok az alma máterben szerzett tudást. Mindig szeretettel visszavárunk benneteket, keressétek tanáraitokat, akik ha kell továbbra is segítenek nektek, és nyomon követik pályafutásokat és sikereiket. Köszönjétek meg szüleiteknek, hogy megadták a nyugodt tanuláshoz szükséges feltételeket, az otthont, az érzelmi háttért, a biztonságot, a szerető gondoskodást. Most büszkén és elégedetten tekintenek rátok, elfeledve a mindennapok mondját, maját, és azt, hogy sokszor jelentős anyagi áldozatot is vállalva egyengedték és egyengedíték tőletek. Bízom benne, hogy nem okoztok majd csalódást, és mindannyian megtaláljátok számításokat ezekben a nem könnyű időkben is. Kedves búcsúzó diákok, a ballagás ünnep egy korszak lezárását jelenti, csak néhány elszólható pillanat van az ember életében. Kívánom, legyen erőtök, szolgálmatok, céljaitok megvalósításához, és a magánéletben is találjátok meg a boldogulásokat. Költséghez fordulok beszédem zárására. Az emberi tehetség parányi lámpa, mely egyszerre keskenytől tölthet meg fényével, s ha egy helyből másra hurcoltatik, segítséget ad maga után. Bizonyos helyhez kell azért kapcsoltatnunk, hogy az jótékony világítással állandóul boldogíthassunk. Kívánom hát nektek, ballagó diákjaink, bármerre is vessen az élet benneteket, környezeteteknek örömet, jóságot jelentsetek. Így lesz teljes szüleitek, tanáraitok jó munkája, és így lehetünk majd büszkék rátok. Köszönöm. Tisztelt tanáraim, kedves vendégek! Itt állok egyszál magam a végzős évfolyam diákjai közül, és nekem jutott a megtiszteltetés, hogy mindannyiunk nevében elbúcsúztam. De mit is lehet ilyenkor mondani? Ahogyan a dal is hangzik, most búcsúzunk és elmegyünk, a mi időnk lejár. Méghozzá milyen gyorsan eltelt ez a pár. A gimnázium évei. S feltehetjük a kérdést. Vajon hasznosan töltöttük el ezt az időszakot? Megtettünk mindent tőlünk telhetőt? Megalapoztuk egy kicsit is a jövőnket? Én csak remélni tudom. És minden végzősnek sikerekben gazdag folytatást kívánunk. Hiszen elindulunk egy új úton, mely eddig ismeretlen kihívásokat tartogat számunkra.